Jó estét kívánok! A ma esti vendégem készült autószerelőnek és volt bányász is, de az élete az igazi értelmét akkor nyerte el, amikor Déván örökbe fogadta az első pár gyermeket. Azóta is számtalan gyerek, most éppen 1500 kapott nála oltalmat, olyanok, akiknek nincs is családjuk, vagy ha van is, mély szegénységből származnak. Persze ez simán hangzik, de nem volt mindig minden ilyen egyszerű. Ő ugyanis a 80-as évek elején, a Ceausescu rendszer alatt titokban lett szerzetes, és még a rendszerváltás után is sokáig küzdenie kellett a román állammal azért, hogy folytathassa, amit elkezdett. Böjte Csabát üdvözölhetem, Csaba testvért, vagy Böjte atyát, melyiken szólíthatom? Csaba testvér. Csaba testvér. Az első néhány gyerek, aki önhöz került még Déván 92-ben, 93-ban, belőlük mi lett? Hány évesek most? Hát Istennek legyen hála, az első rend az nagyjából leérettségizett, többen egyetemet is végeztek. Van olyan kolléganőm, aki az irodában ott ül mellettem, mint szakképzett szociális munkás, hát aki nálunk kezdte az óvodát. És miért emlékszik még arra, hogy hány gyerek volt, vagy az első körben, 3-an, 4-en, vagy hogy indult ez a dolog? Hány pici gyerekkel? Hát mindig csak egyel. Egyel? És utána megint jött egy, és megint jött egy, hát minden gyereknek megvan a maga külön története, de az első év végére már, hogy 26-on voltunk. És ki volt a legelső? Hát ugye volt egy olyan is, aki eljött hozzánk dolgozni, és elmondta, hogy hát kérdeztem, mi nem jár iskolába, és azt mondja, hát el kell tartsa a családját, apukája meghalt, az anyukája beteg, volt 3 kisebb testvére, és hát Zolinak hívták, közben leérettségizett, elvégezte közgazdászati egyetemet, úgyhogy most már közgazdász úr lett belőle, hál' Istennek. Ő volt mondjuk az első olyan gyerek, akinek azért tudtam az apját, anyját és a családját is. Aztán volt egy kislány, azt se felejtem el soha, azt az állomásra hozta egy néni, és mondta, hogy hát talált az állomásba, és elhozta hozzánk. Ő volt talán az első olyan, aki hát tényleg utcagyerek volt. Hát mondtam, nagyszerű, gratulálok, ezt maga találta, vigye szépen haza. Aki találta azért? Igen, és akkor hát mondta, hogy elhajtsa a férje. Mondta, engem meg a püspökön fog elhajtani. Hát ugye, tehát papír nélkül, minden nélkül befogadni egy gyereket, 10 év körüli kis roma kislány volt. Na de aztán mondtam, akkor menjen szépen ki a templomba, én misézek, aztán már de jóisten csak elmondja magának, mit lehet azzal a gyerekkel csinálni. És Isten fintora az, hogy hát pont aznap, ugye, amikor elkezdtem az evangéliumot felolvasni, az volt benne, aki egyet is a legkisebbek közül befogad, az engem fogad be. És akkor leálltam, és arra gondoltam, hogy na, most mit prédikáljon az ember, ilyenkor inkább cselekedni kellene. Na de ezt meghallhatta volna a hölgy is. Igen, de aztán végül csak én hallottam meg, és akkor magamba gondoltam, hát uram, tehát mostan kicsit jobban is összeszedhetted volna magadot, hogyha már hozzám jössz, de ki vagyok én, hogy de egyszerű székely pap kezdek itt affektálni, hogy most Jézus hogy jöjjön közém. Hát akkor igen, mondtam, és tehát ő volt az első olyan kislány, akinek se apja, se anyja nem volt, akiről semmit nem tudtam. De egyébként ilyenkor természetes, vagy egy idő után természetes lehet, hogy igent mond, vagy még így is van, amikor nemet kell mondani? Hát úgy van, hogyha most az ember elkezdte a táncot, akkor már nagyon nehéz leállni. Igen. Tehát, hogy az első pár gyerek után paptársaim is volt úgy, hogy egyik társam felhívott, és mondta, hogy van egy kislány, nem megfogadom be. Hát mondom, majd megbeszéljük. Másnap reggel ott volt 2 kislány, és akkor egy levél, hogy bölcs belátásodra bízom, mit csinálsz ezekkel a gyerekekkel, de ide nekem ne küld vissza. Akkor felhívom telefonosan, mondom, te egyről volsz, és azt mondja, hát akció, egyet fizet, 2-t kap, de mondom, egyet sem fizettem. Ne, komolyan így beszélnek, hát ez nagyon, de olyan furcsa, hát hogy... 92-ben most már nagyon sokat fejlődött, hál' Istennek, román bürokrácia is kezdti utolérni az uniós törvényeket, meg minden, de akkoriban még nagyon-nagyon. Na jó, de tényleg, bocsánat, volt. kell önnek nemet mondania néha? Vagy van olyan, hogy egyszerűen nem fér több gyerek ide, vagy nem tudom, van ilyen? Például volt egy néni, hozott egy 8 hónapos gyereket, és addig úgy volt, hogy 3 év alatt nem fogadunk be gyereket. És azt mondja, ki lakik az állomásban, hideg van, tél volt, télnek, minden, azt mondja, nem jó a gyereknek az állomásban. Hát ebben egyetértettem én vele.
És azt mondja, itt hagyná nekem. Hát mondom, ne butáskodjad, én ezt ölbe veszem, ez mindjárt úgy elkezd itt sikoltozni, meg sírni, hogy hát csoda. De azt mondja, nem, ez bátor kislány, vegyem csak nyugodtan ölbes. Hát, hogy szinte kíváncsiságból megfogtam a gyereket, és hát tényleg mosolygott, aranyos volt, és azt mondja, én akkor ő melyen? Hát mondom, jó, azt mondja, hova melyen? Azt mondja, melyen keres munkát magának, aztán lesz egy kis pénze, bérel egy lakást, és akkor eljön a gyerek után, addig én ügyeljek csak nyugodtan rá. És akkor ott hagyott engem a templom előtt, a kisbabával, hogy na, mit lehet csinálni. Tehát sok ilyen történet van, amikor nem lehetett nemet mondani. Persze, amikor az ember kérik, akkor kimegy a helyszínre, megnézi a reális helyzetet, és hogyha nem annyira tragikus a helyzet, akkor általában nemet szoktam mondani. De van ilyen, hogy a szülők hívják, jöjjön már testvér, nézze meg, vigye el, mert neki jobb lenne önnél, és ön megnézi, és azt mondja, hogy ez nem olyan tragikus, maradjon? Ez egy nagyon nehéz dolog, ugye, mert hol a határ? Igen. Hát most úgy van azért, hogy van, amikor a hatósághoz gyerekeket, vagy rendőrséghoz, vagy mondtam paptársakat, vagy idős nénik. Például volt egy nagyon aranyos néni, felhívott, és azt mondja, Csaba testvér, Vásárhelyen van egy probléma. Mondom, jó van, Hédi néni, hogy hát, hogy mennyi az a probléma? És azt mondja, hogy 2000 alkalommal adja csak. És mekkorák azok a problémák? És azt mondja, a középső 5-es. Tehát úgy egy problémából lett 3 kislány. Tehát szóval, 2. Na, igen. Jó, hát értem, amit mond, de hogy az embernek néha, szóval ez egy óriási felelősség, nem? Hogy mit dönt, hogy azt mondja egy családnak, hogy jobb, ha veletek marad a gyereketek, mert mégiscsak egy család vagytok, vagy azt mondja, hogy valóban a gyereknek jobb, ha nem marad itt. Hát most ugye úgy van, hogy leginkább, mint egy orvos is a műtét előtt azért alázattal magába kell nézzem, hogy tényleg én ezt a műtétet felmerem-e, fel tudom-e vállalni, vagy azt kell mondanom, hogy ez meghalad engemet. Tehát ez is egy nagyon fontos szempont. Tehát, hogy például volt úgy, hogy 15 éves, nagyon szép kislány, egy napot nem járt iskolába, hogy fogadjuk be, rokonai kérték, tehát szülei nem volt, minden. Úgy magam előtt van most is ennek a kislánynak az arca, és tehát nagyon nehéz integrálni, mert most első osztályban nem rakhatod nagy lány, meg egyáltalán, meg, tehát ő már sok mindenen túl van, ott a nyomornegyedben, minden. Nemet mondtam is rá, egy pár hétre, mikor mentem, akkor megtudtam, hogy sajnos, mint utcanőt, egy autóból kitaszították, és a lábán keresztül ment egy autós, combból le volt vágva az egyik lába. Tehát, hogy persze ilyenkor az ember azt érzi, hogy tehát, hogyha akkor igen mertem volna mondani, most az embernek az ereje korlátolt, és sajnos tényleg nincs megoldva ez, hogyha valaki fölött elment a vonat, tehát hogy már 3-4-5 éve, hogy kimaradt az iskolából, akkor nagyon nehéz integrálni. Igen. És erre ez külön intézményrendszert kellene kialakítani. Tehát akkor azt mondja, hogy akkor az ilyen gyerekek inkább szakemberek kezébe kerüljenek, akik mondjuk oktatáspedagógiával foglalkoznak. Egy utcán, tehát úgy van, hogy a gyerek kikerül az utcára, 1-2-3-4 évig talán lehet könnyebben integrálni. De meg már 5-10 évet kint csellengett, az már kora is ott van, minden, az sokkal nehezebb és problémásabb befogadni. Persze fogadtam az én olyan gyerekeket is be, akit több iskolából így kiraktak, vagy kicsaptak, vagy megbuktattak, mindent. Tehát azoknak is próbálunk nekiállni, de mondjam, ez már egy nehezebb feladat. Ugye én azt gondolom, hogy ez az elsődleges és a legfontosabb, a mérlegelés, hogy az ember hogy dönt, mit dönt, és az a második, amit ön mond, hogy ha oda kerül egy tényleg nagyon nehezen kezelhető, rossz sorból érkező kisgyerek, akkor hát a komoly pedagógusok, akik tényleg tanulmányokat írnak e témakörben, nekik is meggyűlik a bajuk vele. Van valami speciális, amit ön tud, ugye ezt van-e böjtemódszer, ugye ezt így is meg lehetne kérdezni, de hogy lehet kezelni azokat a gyerekeket, akiket szakemberek mondjuk nem tudnak kezelni? Mi a titok, vagy mitől működik, ha működik? És egyáltalán van ilyen nehézség? Tehát érzi, hogy vannak gyerekek, akikkel nehezebb? Persze, tehát amikor hozzánk kerül egy gyerek, akkor én meg szoktam hallgatni, mi a gond, mi a probléma. Elmegyünk egyet fagyizni, vagy egy süteményre, vagy valami. Most általában a legtöbb gyerek be van zárkozva, mert nagyon sok kudarc élmény élte, akár úgy is, hogy ők oldult és keresztül léptek rajta, akár úgy, hogy az iskolában megbuktatták, vagy sok gyerek úgy éli meg, hogy nem a szülei isznak, hanem hogy ő rossz volt, és akkor ő azért nem kell. És akkor ez persze ezek
nagyon mély sebek. Tehát ilyenkor a gyerektől megkérdezed, mit szeretné, akkor semmit nem akar. Tehát ő mint egy kis dió be van zárkozva. Na most valahogy ezt a burkot fel kell törni, tehát hogy és itt a pedagógusnak a találékonysága, szeretete, jósága nagyon fontos, tehát hogy erőből nem lehet. Volt olyan gyerek, akivel kiabált a nevelőnő, és mondta, hogy hát vele ne kiabáljanak, őt lánccal kikötötték, és úgyse csinálta meg, amit mondtak. Tehát akkor most mi értelme volna ennek? Tehát más módszert kell választani. Igen, tehát én azt látom, hogy Jézus Krisztus is mostan karácsony éjszakáján nem elkezdett velünk kiabálni, a franciákkel rabszolgákat áruljunk meg, háborúzzunk meg hasonló, hanem mint kisgyerek, a felénk nyújtotta a kezét, azt elment focizni a gyerekekkel, bújocskázni. Szóval valahogy így próbálom én is megközelíteni ezt a helyzetet. Mindenkinél bejön ez? Tehát, hogy ugye amiről ön beszél, az nem más, mint hogy pozitív visszajelzéseket adni, szeretni, elhitetni, hogy értéke van, hogy hiába léptek át rajtad sokszor, te egy érték vagy, ezt a gyereknek valahogy az agyába bele tudatosítani, beleégetni, de mindenkinél működik ez a módszer? Most úgy van, hogy például hoztak Szovátára 3 kislányt, és hát, hogy mondjam, hétfőn beírattuk az iskolába, pénteken már ki voltak rúgva. Na most akkor, hát én mondom, hogy ezt meg kell nézzem, ugye sokszor egy fiúnak egy év kell, hogy valahogy kicsapassa magát az iskolába, ez a lányok csak tudnak valamit. Na hát elment, tehát mi történt? Hát az történt, hogy szegény tanárnő írt a táblára, hát az egyik kislány elkezdett kukorékolni, a többiek a pad alatt keresték a kakast, az egész osztály jókot röhögött, hát jól el voltak egy darabig, aztán végül kiverte a tanárnő a biztosítékot, és vagy ő, vagy Csaba, vagy atya gyereke, de valaki nem menjen ebből az intézetből. Na de hát ez nagyon rossz üzenet, hát a pedagógusnak toleránsnak kellene lennie, segítenie kéne, nem? Most hogy mondjam, hát akkor ilyenkor mit tudtad csinálni az ember? Lemegy. Most ugye, hogyha volna olyan patika, ahol lehet kukorékolás elleni orvosságot kapni, akkor szóval a pedagógusok sorba állnának, de sajnos ez ilyen Erdélyben sincs, akkor hát én azt gondolom, a pedagógusban elsősorban a kíváncsiság kell legyen. Vajon miért történik mindez? Tehát ugye erről doktorálni lehetne, nem? Na de ebben az esetben magának nem is a gyerekekkel kellett volna beszélgetnie, komolyan. De azért azt hiszem úgy van, hogy a gyereknek azért meg kell sok mindent magyarázni. Tehát én elvittem őket fagyizni, leültünk, beszélgettünk, hát hogy most meséljenek minden. Hát kiderült, hogy a szomszédban volt egy kutya, az átjárt apuékhoz, ott megette a tyúkot, a tojásokat, apu aztán kiabált, ez hónapokig folyt a cirkusz, ahelyett egy kerítést építettek volna, végül apu baltával átment, hogy megnevelje a kutyát. Tehát ez hogy történt? Hát levágta egyik lábát a kutyának. Na most akkor persze a szomszéd ezt nagyon rossz néven vette, aztán végül aput is levágta a szomszéd, és akkor apu meghalt, anyu a kórházba került, idegileg összeomlott, nagymama nevelte a gyerekeket. Persze ilyen szituáció, ebben feszült helyzetben ki a fenét foglalkoztat a matematika elvont rejtelmei, nem? Tehát a gyerekek lemaradtak, bugdácsoltak, mire 5-esek lettek már, hogy mondjam, nekik franciául folyt az egész iskola. És akkor bekerül egy osztályba egy ilyen kislány, aki szépecske is, na ott vannak gyerekek, szeretne ő is valahogy a kör közepére kerülni, hogy hát foglalkozzanak már vele is, hát ő neki nem fog babél teremni a számtanórán, hát akkor elkezdett kukorékolni, és akkor egyszer csinált, és akkor persze mindenki röhögött, és akkor na még csináld, meg minden. Tehát akkor igazából ő nem azért csinálja, bosszantsa a tanárt, hanem hogy na, hát milyen jó, hogy észrevették ő is, hogy ott van, és hogy jelen van, meg minden. Most ilyenkor azért el kell tudni magyarázni a gyereknek, hogy hát 2 út áll előtted, vagy kukorékolsz, és akkor azt elmehetsz kapálni, mert sajnos ez az út is nyitva áll mindenki előtt, tehát mennyi hajléktalan van itt Budapesten és minden. Tehát el szoktam mondogatni a gyerekeknek, hogy 20 őzikéből 2-3 felnő, a többit megeszik a farkasok. Ilyen a világ. Ezen nem tudunk mi változtatni. Tehát vagy összeszeded magadot, és küzdesz, és akarsz, és akkor itt állok melletted, mint egy edző, és megteszek mindent, hogy neked ez sikerüljön, vagy összecsapnak a hullámok a fejetek fölött. És megértik? Akkor mondtam, nézzetek lányok, hogy tehát hogyha megígéritek, többet nem kukorékoltak, egy hónap elmegy, az igazgatónőtől térjen állva bocsánatot kérek,
De akkor, hogyha tanulni kell, és hogyha nagyon kell kukorékolni, mondtam, nem baj, rakunk létre, hát 6-tól 7-ig a templom tetején ott lehet ereszteni, de az hámtanórán nem, ott allergiás a tanárnő. És sikerült? Hát persze, most olyan, hát nem lettek angyalok lányokból, de az olyan büszké hozták, hogy most már 6-os, meg 7-es, meg na hát ki időt nyer a pedagógus szakmában, az életet nyer. Na de ugye ezek a mindennapi nehézségek, minden gyerekkel egy kicsit küzdelmes valószínűleg az összeszokás, de azért voltak ennél még nagyobb küzdelmek is, nem? Tehát most úgy értem, hogy sokszor érte ön például az a vád az elején, hogy ez egyértelmű magyarosítás, ilyen bizalmatlanságára felé, vagy hogy a gyereknevelés állami monopólium volt sokáig, akkor ezért volt probléma, vagy azért, mert hát mégiscsak az egyházi vagyont ott is elvették, tehát akkor nem is volt egyházi vagyon egyáltalán, akkor be kellett valahogy jutni oda a falak közé. Tehát melyik volt a legnagyobb háborúja, vagy a legnagyobb küzdelme? Hát az embernek nagyon fontos, hogy ne térjen le a szeretet útjáról, tehát egy gyerek is, vagy a hatóság is, vagy bármi jön. Tehát én tudjak szeretettel, jósággal, jó indulattal lenni. Tehát, hogy tudjam azt, hogy hát igen, hát hogyha most kommunista időben állami monopólium volt a gyereknevelés, logikus, akkor most civil a pályán, már mint például én is. Még a tetejében magyarul is beszélek, és még katolikus pap is vagyok, hát persze, hogy mondjam, irritált a 90-es évek elején a hatóságokat. Tehát, hogy tudjam meggyőzni azt, hogy hát nem ellenség vagyok, hanem társ, barát. De gondolom ez lépésről lépésre alakult. Igen. Tehát, és akkor egyszer csak már ön is érezte, hogy más a viszony. Hát most sokszor el kellett azért mondani a hatóságnak, hogy azért sokkal jobb, hogyha én nevelgettem a gyerekeket, és utána aztán ő állampolgár lesz, és adót fizet, meg minden, mint hogy aztán munkanélküliként, vagy bezárják, meg úgy sokkal többe kerül. És azt gondolom, hogy ezt előbb-utóbb megértették. És aztán persze nem tértem, tehát nem veszekedtem én soha velük, hanem próbáltam megérteni őket, és elmagyarázni azt, amit szerettem volna, és úgy lassan, lépésről lépésre tényleg eljutottunk odáig, hogy hát végül díszpolgárra avattak Déván a román hatóságok, meg minden, úgyhogy... Tehát elismerték. Igen. Akkor ez volt mondjuk egy hosszú éveken át tartó küzdelem? Hát én azt gondolom, egy lánynak, szóval egy fiú tetszik, egy fiú szeret egy lányt, akkor hát udvarol, hát egyből biztos nem esik az a lány se a nyakába, de virágot visz, kedveskedik, nem tudom miféle, és akkor előbb-utóbb megtörik a jég. És én azt gondolom, a hatóságokkal, a gyerekekkel is, hát csak az ilyen virágos, kedves szó. Ugye, hogyha mögé megyünk, a probléma mögé, akkor azt lehet tudni, hogy Romániában a gyermekszegénység magasabb, mint az uniós átlag, tehát kifejezetten sok román gyerek, Romániában élő gyerek él szegény, nagyon szegény körülmények között. És az úgy szöget ütött a fejembe, hogy valahol azt nyilatkozta egy interjúban, hogy nem adnak örökbe gyereket. Miközben a könyvében olvasom ezt a mondatot, hogy ha van valahol egy gyerek, aki azért sír, hogy vegye már valaki ölbe, ne hagyják egyedül a sötétben, akkor egész biztos, hogy valahol van egy nő is, egy férfi is, aki pedig azért sír, hogy úgy ölbe venne már ő is valakit, úgy dédelgetne már valakit. Akkor miért nem ad örökbe? A román hatóság Romániába ad örökbe. Persze, határon túli a nemzetközi örökbeadás, tehát ez van letiltva, vagy leállítva. Tehát, hogyha valaki Erdélyből jelentkezik, akkor persze ennek megvan a hatósági útja, módja. Én soha nem adtam senkit örökbe, mert úgy gondoltam, hogy hát ezt az államnak a dolga, és nem is adhatok, nincs is ehhez jogom, meg nem is szeretném semmi olyan jelen legyen, hogy egy gyerekkereskedelem, vagy ilyesmi. Tehát ezért én ezt az utat nem jártam. De azért tart ettől, mert mondjuk Romániában ez egy létező nagy probléma, a gyerekkereskedelem? Nem, én azt gondolom, hogy tehát ennek megvan a hatósági útja, módja, és az állami intézetekben rengeteg gyerek van. Tehát én azt gondolom, aki nálunk van, az már annyira nincs nagy problémával. Most amúgy úgy van, hogy a gyereket vagy az anyuka neveli, vagy az anyuka lemond róla, és akkor örökbe lehet adni, vagy a harmadik megoldás, amikor az anyuka nem mond le a gyerekről, vagy egy gyám, csak egyszerűen ideiglenesen nem képes megoldani a gyerek gondját. Na, de nálunk ezt úgy nevezik placement, elhelyezés. Tehát nálunk a gyerekek tehát így vannak elhelyezésben, hát mint az állomásban, csomagmegőrzőben a csomagok. De azért ön is mesél olyan történeteket, ahol gyakorlatilag eltűnnek a szülők, vagy
hát soha többet nem fogják gondját viselni a gyereknek, szóval, hogy család nélkül maradnak. Ezeknek a gyerekeknek egyébként az ön felfogása szerint nem jobb egy szerető családba belekerülni, és az önöké is az értem, tehát hogy ez egy létező válasz rá, csak hogy mégis, ahol van egy apa, egy anya, adott esetben egy testvér, tehát egy kis közösség, egy pici családba. Úgy van, hogy mi próbáljuk megkeresni a legközelebbi vér szerinti rokont. Most a döntés az nála van. Tehát, hogyha például most valamelyik szülő úgy döntené, vagy nagyszülő, vagy nagybácsi, vagy valaki, aki gyámja a gyereknek, hogy ő örökbe akarja adni, az az ő döntése lenne. Tehát ő, hogyha elhozza hozzánk, mert mi azt fogadhatjuk be, akit írásba kérnek. Tehát például azt a kislányt is, aki az állomásba kaptunk, első dolgunk az volt, feljelentettük a rendőrsége, ha van egy ilyen gyerek. A rendőrségnek az a dolga, hogy megkeresse, honnan csellengett el a gyerek. Na, ha megkerül, akkor utána a szülő hát dönthet úgy is, hogy továbbra is azt kér, hogy ránk mi ügyeljünk a gyerekére, dönthet úgy is, hogy lemond róla, és akkor a román hatóság hivatalosan örökbe adja. Tehát ennek hál' Istennek elég jó ki van dolgozva az útja, módja, és én nem is román törvényeket én nem fogom felülbírálni. Aha, értem. Tehát ez így is marad, nem is akar örökbe adni, ez így van jól. Igen, de ennek ellenére, tehát például, hogyha valaki hozzánk eljön, tehát patronolhatja valamelyik gyerekünket, tehát mondhatja, hogy az ösztöndíjat biztosítja, sőt vakációra elviheti, tehát olyan dévai család is van, hogy első osztálytól a kislány minden hétvégén hazavitte. Aztán bizony, amikor már a kislány akkora volt, hát már onnan járt tőlük iskolába, nem vette örökbe, de ennek ellenére a gyerek már elvégezte az egyetemet is, és még mindig náluk lakik. Tehát annyira mély, szoros, személyes kapcsolat alakult ki. Tehát vagy külföldről is voltak olyan gyerekek, akik vakáció egy hétre, egy 2 hétre táborba meghívták a gyerekeket, aztán persze visszahozzák. Most ez a kapcsolat, hogyha mélyül 18 év után, akkor vagy nem tudom, hát akkor persze, hogy... Tudja, min gondolkozom még, hogy most már azért elég régóta van ezekkel a gyerekekkel ahhoz, hogy pontosan értse a problémáikat, de az első pár alkalommal honnan tudta, hogy ők min esnek? Hát az ön gyerekkora milyen volt, hogy valamit ért abból, hogy mi ez a nagy szegénység, vagy mi a szeretetlenség? Hát azt gondolom, hogy mindenki szereti azt, hogyha ő fontos, hogyha őt szeretik, hogyha ránéznek, hogy... Tehát most mit tudom én, sokszor kérdezik, hogy mennyi idő kell, míg egy gyereket az ember megszelidít, vagy tehát olyan kedves, aranyos lesz, mint nálunk a gyerekek. Hát ez úgy szokott menni, hogy nemrég például hozott a rendőrség 3 kislányt, és akkor 2 éves, 4 éves, 6 éves, mocskosok, szutykosok. Az anyukájuk általában alaptörténet az az, egyedül marad a nő, próbálja megoldani a szociális vagy anyagi gondokat, akkor az igazából eladósodik, mind kisebb albérletbe kerül, aztán már végül bevállal ilyen-olyan, tehát férfiak is rosszak. Igen. De ilyen spirál, ami nagyon mélyre tud vinni. Persze józan fejjel már nem lehet ezt csinálni, akkor elkezd inni is talán, meg nem tudom. Ezek a gyerekek is ott maradtak egy teherautóba. A rendőrök szóval a gyerekek sírtak, a rendőrök elhozták hozzánk. De most akkor ott van az a gyerekek, meg vannak ijedve, persze a kolléganők akkor szépen nekiállnak, egy fürdőkádba bele kell rakni, jó meleg vízbe. Én emlékszem, hogy ez a kislány úgy sírt, hogy annyi meleg vizet talán soha életükben nem láttak. Na de akkor belerakták a vízbe, akkor emlékszem, hogy nagyobbik kislány elkezdte simogatni, és mondta, ne sírjatok, szép a víz, és hát na most akkor megfésülük, levágják a körmüket, értem, igen, szép ez egy ruhát folyamat. adnak rá, oda megyek, na, milyen csinos vagy, nem tudom, miféle, akármilyen kicsi az a kislány, az nőből van, hát a hiúság, meg minden, aztán jó vacsora, meg nem tudom, megnyugszik, meleg ágy, kap egy puszit, tehát olyan, hogy mondjam, tehát én azt gondolom, hogy megkapja azt, amire egy gyerek vágyik. Ön megkapta? Igazából erre akartam rátérni. Ön a saját gyerekkorában megkapta? Édesapám nekem meghalt, de ennek ellenére nagyszüleim, nagybátyáim, édesapám is nagyon szeretett. Tehát úgy érzem, hogy sok szempontból megkaptam. Persze hiányzott, vagy az biztos hiányzik az embernek az édesapja. Van egy történet az egyik könyvében, ami számomra valahogy nagyon magányos fiatalkorról szól, de lehet, hogy nincs igazam. De azt írja ebben, ugye az édesapjával kapcsolatban, hogy 5,5 éves koromban meghalt,
56 után rendszerellenes izgatásért börtönbe zárták, 4,5 év múlva szabadult, rá 2 hónapra meghalt, a fogságban elszenvedett kínzások következtében. Kijártam hozzá a temetőbe, a sírja mellett öntöttem ki a szívemet, mint fiú az apjának. Nagyon hamar megéreztem, hogy valójában nem egy földi, hanem egy mennyei atyával beszélek. Ezek az élmények nagyon erősek voltak, megéreztem, hogy valaki hall engem, meghallgat, megért, sőt válaszol is az imámra. 78-ban kaptam útlevelet, amelyre elmehettem Magyarországra, akkor érettségiztem. Egyedül voltam, kiültem a József Attila bronzszobra mellé a Dunapartra, és írtam egy levelet, amit Jézusnak címeztem, hajtogattam belőle egy papírhajót, és a Dunára eresztettem. Érdekes dolog ez, nekem arról szól, hogy az ön édesapja, vagy az apa iránti vágya vezette végül Isten felé, vagy a magánya. Ha nincs a magány, ha nincs az édesapa halála, akkor is vajon erre a pályára tér? Nagyon sok barátom volt, mondjuk alpinizmussal foglalkoztam ezekben az években. 25 éves voltam, amikor a teológiára jelentkeztem. Tehát mondjuk egyedül nekem adtak útlevelet, a barátoknak nem, tehát az most ebből fakadt, hogy egyedül jöttem pont akkor Magyarországra. Én azt gondolom, minden ember, aki valahol a lét nagy kérdéseivel szemben magányos, nem? Tehát, hogy maga kell megoldja ezeket a kérdéseket, gondokat. Biztos, hogy ezek inspiráltak, vagy hogy mondjam, érzékenyebbé tettek. Tehát logikus, hogy ha valaki keresztül ment egy súlyos betegségen, akkor mást, aki hasonló betegséggel küzd, jobban megért, vagy jobban el tud fogadni. Én azt gondolom, hogy tehát ez egy előiskola volt biztos az életemben. De az édesapját miért csukták börtönbe? Verseket írt, és akkoriban ugye a kritikát a kommunista párt, a Securitate folytatta, és úgy érezték, hogy abban a versbe, tehát ilyen társadalom elleni hangulat kelt. Tehát versek. Igen. És a gyerekkora utána, mert édesanyjáról is írt történetet egy másik kötetben, ami meg arról szól, hogy az ön gyerekkora végig arról szólt, hogy a mama nem szereti a friss csibehúst, mindig azt mondta önöknek, hogy ő azt nem is szereti, csak azért, hogy önök ehessék meg. Ebből meg arra következtetek, hogy mindazonáltal egy erős kötelék, egy nagy szeretet volt abban a családban, de vajon akkor nélkülözés is volt? Erős nélkülözés? Most úgy van, hogy ugye az 50-es években édesapámat bezárták, anyámtól elvárták volna, elváljon, nem kapott munkahelyet, tehát sokáig tényleg nehéz volt. Aztán hazaköltöztünk Csíkszeredába a nagyszüleimhez, tehát most elmondhatom, hogy anyám közben éjszaka vart, azt eladta, tehát aztán lassan került munkahely is egy varrodába, tehát tény az, hogy hát nem voltunk elcsapva anyagilag, hát egyedül kellett eltartson kettőnket. Ugye ön aztán 82-ben dönt úgy, hogy elkezd teológiát tanulni, de titokban, és nem is nagyon lehetett akkor. Nem, nyíltan vállaltam a teológiát, és nyíltan is kezdtem el, csak a rendben lehetett titokban jelentkezni, tehát mint szerzetes, tényleg jóisten, a püspököm, meg az előjáróim tudták. De akkor nem gondolkodott ezen, hogy az apámat lecsukták azért, mert verseket írt, az anyám utána mennyit küzdött ezzel, és most én, a fia, még csinálok valamit, ami rendszerellenes. Hát, most egy 25 éves fiú ettől nem esik pánikba, én azt gondolom, hanem a székely emberben van egy annyi kurázs, azt gondolom, hogy ezzel szembe mertem menni, tehát hogy én nem éreztem azt, hogy félnem kellene, és mai napig is, tehát sok olyan dolgot csináltam, amire nem volt törvény, vagy nem volt kitaposott út. Én nyíltan vállaltam mindazt, amit csináltam, akkor is, most is. Könyvekben leírom hasonló, mert azt gondolom, hogy hát a törvények, ha nem is tartanak lépést az élettel, előbb-utóbb oda kell azt írni, alakítani, tehát én nem azt mondom, hogy a kommunista törvényekhez kell alakulni, hanem a világ törvényei kell az emberhez, az emberi méltósághoz felnőjenek. És hát azért van a parlament, hogy hozogassanak szépen törvényeket, tehát fizetést kapnak ezért az urak, úgyhogy tehát én azt gondolom, ez a... Te maga elég makacs ember akkor, nem? Igen. Néha faragott rá a makacságára? Hát én, hogy mondjam, nem érzem azt, hogy erőből akarnék valamit csinálni. Persze, ha meggyőződök arról, hogy valamit jó megcsinálni, akkor azt szeretettel, alázattal
megpróbálom érvelni, magyarázni. Tehát erőből vagy durcásságból én nem csináltam semmit. Tehát annak idején a hatósággal is, mikor voltak ezek a derbik, tehát hogy nem az volt, hogy akkor elkezdek kiabálni, vagy lefasisztázzam őket, vagy ilyesmi, hanem én úgy gondoltam, hogy ő is keresi az igazat, és ha leülök vele értelmesen érvelni, beszélgetni, hát akkor valahogy megoldódik. De volt olyan is, hogy tényleg még az elején, hogy én ültem bent, és egy kollégámat se engedték be, és ott volt a megyei prefektus, meg polgármester, meg tanfelügyelő, meg a rendőrség főparancsnoka, meg megyei közjegyző, meg szóval mindenki ott volt, és próbáltak meggyőzni, hogy hát az nem jó dolog, hogyha én, mit tudom én, hogy a gyerekeknek, mit tudom, románul kéne tanulni. Hát mondom, de a szülők azt kérik, hogy magyarul tanuljanak, akkor, és végül mi rossz van? Ha hamarabb megérti azt a bármit, hogyha az anyanyelvén tanulja, és akkor hát jöttek, hogy mindenféle érvekkel. Na, és akkor körülbelül egy órát beszélgettünk. De azt gondolom, én egy pillanatig sem emeltem fel a hangomat, vagy nem borultam ki, vagy pedig éreztem, hogy ez nagyon sok övön alulítés is ért. Akkor végül mondtam, ne haragudjanak meg, hát önök is keresztények, én is, hát a Jóisten mindent meg tud oldani. Álljunk fel, és mondjuk el a mi atyánkat, imádkozzunk, hogy a padhelyzetből legyen megoldás. És lett? És felálltam, és elkezdtem a mi atyánkat, és ők néztek rám, hát hogy mondjam, és elmondtam a mi atyánkot szépen, mert az városban azt elterjedt ír, hogy én marslakó vagyok, de végül csak megoldódott a probléma, és csak úgy oldódott meg, mert az nem jó, hogyha gyerek az állomásban van. Tehát az lenne jó, hogy mindenkiről gondoskodjunk. Na, én értem, amit mond, de tudja, hogy egy vitában, amikor heves indulatok csapnak össze, az a legbosszantóbb, ha valaki megőrzi a nyugalmát. A másik félnek. Van egy jó főnököm, ugye Jézus Krisztus a nagy csütörtök, most nem sokára húsvét lesz. Hogyha itt nem, ő meg tudta ott nagy csütörtökön, nagy pénteken is őrizni a belső békét, derűjét, nyugalmát. Tehát nem ment át kutyába. Én azt gondolom, hogy nekünk se szabadna soha átmenjünk. Soha nem kiabált valakivel? És most nem arra gondolok, hogy egy gyerekre rákiabál, hogy jöjjön rá a cseresznyefáról, hanem egy olyan nagyon konfliktusos helyzetben, amikor tényleg elöntik az indulatok az Tehát ember. én nem csak azért nem kiabálok, vagy nem akarok kiabálni, mert hogy mondjam, jó keresztény vagyok, hanem mert persze, hogy kiabáltam, de nem láttam a hasznát, a hozományát annak a... Tehát megbánta. Tehát nem lett attól jobb. Tehát olyan nagyon nagy élmény volt nekem egyszer az erdőbe, egy akácfát néztem, ilyen kora tavasszal, és láttam, mekkora tövisek vannak rajta, milyen göccsörtös. És akkor elgondoltam, hogy ha én most neki mennék ennek a fának egy láncfűrésszel, vagy egy faragófészével, vajon egy csepp mézet, nektárt, ki tudnák én verni ebből a fából? És rájöttem, hogy nem. Erőből nem. De a jó meleg tavaszi eső ezt a fát megöntözi, a napocska átölel, ez magától kinyílik, kivirágzik. És akkor megértettem, én is így vagyok, hogy erőből most parancsszóra, ugye a szegény irakiakat mióta bombázzák, de úgy tűnik, hogy nem lettek, hogy mondjam, Amerika fánok, nem? Most ugyanezt látom mindenütt, hogy erőből nem lehet megszelidíteni senkit. De van, amikor meg kell az erő. Önmaga idézett egy példát, például most az egyiptomi helyzettel kapcsolatban Tunéziából indult ugye az egész fölkelés hullám, és önmaga írt arról, hogy itt az emberek artikulálják a véleményüket, hogy egy forradalmat csinálnak. Hát az egy érdekérvényesítés, és nem békés útja. Nem, én azt a levelet a hatalmon lévő embereknek írtam le, és leírtam azt, hogy ez mennyire veszélyes, és átterjedhet akár... Most mitől lehetne csak az arab országokban? Tehát valamikor volt egy francia forradalom, ha lassan is, de lett nálunk is 48. Tehát én azt gondolom, hogy tehát ha, és mit tudom, Amerikában 1%-nak a lakosságnak, a vagyonnak 40%-a nála van, hát ez egy lőporos hordó, előbb-utóbb robbanni fog. Tehát a szegények, egyszerűbb emberek felé jó lenne odafigyelni. Na de mondok mást, mert ez egy érdekes dolog, és nagyon sokszor találkoztam ezzel a gondolatai között is, hogy a konfliktus mennyire árt vagy használ, és valahogy úgy érzem, hogy nincsen szabály erre. Tehát vannak helyzetek, amikor nincs más lehetőség. Ha már 48-at idézte, úgy hívjuk, hogy szabadságharc. A magyar nép büszke a 48-as szabadságharcára, hogy fölkelt valami ellen, ami elnyomás, agresszív volt, fegyverekkel történt.
Most én azt gondolom, hogy a gyerekekkel, kollégákkal, de a hatósággal, a roma kérdést is, meg ezeket, ha nem nyugodtan, szeretettel, békésen próbáljuk megoldani, akkor hát lesznek ilyen nagyon-nagyon feszült helyzetek. A legrosszabb dolog, ami történhet a világunkkal, ez az anarchia, amikor elszabadul a pokol, mint ami most Líbiában is van, vagy mit tudom, nagyon sok felé volt, vagy lesz még, ahol mindenki rohangál egy fegyverrel, senki nem tudja, mit fog történni. Na most a hatalmon lévőknek az a feladata, hogy ezt megelőzzék. Tehát ha én a gyerekekkel az osztályban rendet tudok teremteni, akkor ott termelő munka, vagy tanulás, haladás lesz. Ha én rossz tanár vagyok, és nem tudom ezt a helyzetet megelőzni, akkor ezek a gyerekek elszabadulnak, és szétvernek mindent. Tehát igazából én ezért ezt a levelet is, meg nagyon sokszor a figyelmeztetést a hatalmon lévő embereknek írtam, akiknek megvan a maguk feladata. Tehát én tudom, hogy 2200 gyereket nevelünk 63 helyiségbe, és azt is tudom, hogy ha elengednénk a gyeplőt, akkor nagyon-nagyon nagy problémák lehetnének. Jó, ebben értem, amit mond, mégis néha ugye erőszakkal válaszolnak az emberek, de azért örülök, hogy beszélünk erről, mert a könyveiben van egy csomó dolog, amiről szívesen beszélnék. Főleg 3 kiemelt, ami nagyon az emberek magánéletében tulajdonképpen hatol. A házasság, a gyerekvállalás, vagy akár a homoszexualitás. Ezekre ő nagyon markánsan kitér, mindegyikre tulajdonképpen egy másik könyvben. És akkor szerintem a házassággal érdemes egy kicsit elkezdeni, hogy a világ rengeteget változott, és maga erről is ír ebben a könyvben. És néha értekezik arról, hogy az egyháznak miben kellene változnia, hogy a világgal föl tudja venni a lépést. Például ír erről, hogy a háborúkban ne csak katonák menjenek, hanem menjen az egyház is misszionáriusokkal, tehát menjen segíteni, és hogy ez például egy útja a dolognak. De mondjuk, ha a házasságokról beszélünk, érdekes tendenciákat lehet megfigyelni. Tehát mondjuk például az, hogy Svédországban egyre kevesebb házasságot kötnek az emberek, valamiért maga a házasság intézménye vált egy kicsit idegenni. Erre ön szerint hogy lehet reagálnia az egyháznak? Hát én azt látom, hogy a mai dalokat, ha meghallgatjuk, szinte mind a szerelemről szól. Tehát mint mindig, igen. Igazából erre nagy igény van, tehát én azt gondolom, hogy elfogadjanak, tehát hogy szeressenek, hogy valakinek fontos legyek, hogy az értékeljen engem, hogy társam legyen álmaim megvalósításában. Tehát ez olyan elemi ösztön igény minden emberben, hogy most azt gondolom, hogy ennek a kultúráját kellene egy kicsit megvalósítani, tehát a párválasztás, a házasság. Tehát, hogy régebb ugye bementek, és kértek egy üveg savanyú bort, aztán jól berúgtak. Ma meg a borfogyasztásnak egész komoly kultúrája van, nem? De. Hogy a közlekedésnek is megvan a maga kultúrája, öltözködésnek, minden. Most azt gondolom, hogy az lenne jó egy kicsit, hát most a párválasztásnak, a családalapításnak, az együttélésnek a kultúráját is hát egy kicsit rakjuk helyre. Na de hogy rakjuk helyre? Hát én azt gondolom, hogy ugye Exupéry olyan szépen mondta, hogy nem azok szeretik egymást, akik egymás szemébe néznek, hanem akik tudnak együtt közösen egy valami szép célra nézni. Tehát elsősorban én kell magamba tisztázzam, hogy mi az életem célja, mit szeretnék elérni, és akkor logikus előbb-utóbb kerül valaki, aki rezonál arra, ami bennem is fontos, meg minden, és akkor tényleg merjük megfogni egymás kezét, és merjünk elindulni szépen, nyugodtan, a szeretettel. Jó, ebben szerintem abszolút nincsen vita egyház meg nem egyház között. Amiben inkább van, az például ez, ön írja, sok házaspárt ismerek, akiknek nem volt testi kapcsolatuk a házasság előtt. Ezek a férfiak igazán férfiasak, erős, határozott, önmagukon uralkodni tudó felelős családapák, akik tudnak áldozatokat hozni a családjukért. Feleségük gyengébb, nőies asszony. A kijelentés második felét, az nem is vitatom, biztos, hogy így van. Hanem azt írja, sok házaspárt ismer, akik nem éltek. Én alig ismerek olyan fiatalt, sőt, nem ismerek olyat. Hát ugye úgy van, hogy én azt gondolom, egymás iránti tiszteletünket, szeretetünket sok-sokféleképpen kifejezhetjük. Tehát egy szál virágtól elkezdve az, hogy figyelmesen meghallgatlak, hogy nem vágok a szavadba, hogy meghívlak egy vacsorára. Tehát sok-sokféleképpen egy férfi, egy nő, másik iránti. Na most ennek a kapcsolatnak az elmélyülése, vagy a csúcsa, a kiteljesedése logikus az ágyban szokott történni. Most az egyház azt mondja, hogy ezen az úton indulj el.
és próbáld meg kifejezni másik iránti szeretetedet. És eljön az az idő, amikor azt, akit nagyon szeretsz, hát én most nem tudom, hogyha meg akarnék nősülni, én, hát akit szeretek, azt elvinném minden templomba, és bemutatnám, na ő lesz az én feleségem. Szóval nem valaki hozzamatassa, hát tehát hozzám tartozik, tehát, hogy nem, tehát az egy szép dolog. Igaza van, csak mennyire korszerű azt mondani, mert a szeretet attól még meg lehet, hogy emberek házasságát, szexuális életet élnek. Igen, most nem olyan rég, azt hiszem, valamelyik autósztrádán a másik szembe ment a forgalommal, tehát meg is lett az eredménye, nem? Tehát most le lehet térni ezekről az ősi utakról, de ennek nagyon sok áldozata is van. Tehát nem mondom, hogy mindenki, aki frontálisan szembe megy a forgalommal, az összetöri magát, de nagy esélye van erre, és ezért van talán annyi válás is. Jó, de maradjunk a maga hasonlatánál, hogy vajon ki megy szembe a forgalommal? Mert azért ez egy nagy kérdés számomra. Épp erről beszélek, hogy nem tudom, hogy nem fordulta meg a forgalom iránya. Én azt gondolom, hogy ha az ember nyugodtan, szépen tervez, akkor annak lesz eredménye. Tehát az, hogy én házat építsek, kinézem a domboldalt, mérnökökkel konzultálok, terveket készítünk, álmodunk, nem tudom miféle, és azt nyugodtan, higgadtan megépítsük, akkor a ház nem dől össze. Tehát ma meg olyan nagyon kapkodva alakulnak a kapcsolatok, és talán ezért dől annyi ház össze, annyi házasság ezért bomlik fel. Tehát én azt hiszem, hogy tehát ugye a házasságkötésnek a kultúrája, tehát hogy ne siess, hova sietsz, megismerted azt a kislányt, hát örvendj annak, hogy megfogta a kezedet, tehát milyen nagyszerű dolog, sétáltok, beszélhettek, legszebb álmaidat, tehát nem csak a testedre, tehát gondolom sokszor a materializmus az most kezdett beírni. Tehát annak a lánynak van lelke is, nem? Vannak álmai, csak félelmei, szorongásai. Igen, csak nem hát gondolom, azt megismerni, az is legalább annyira izgalmas, mint, hogy mondjam, nem tudom, benézni a hálóinge alá. Persze, csak nem gondolom, hogy a kettő kizárja egymást. De jó, tehát értem, amit mond. lépésre, kiteljesedés felé. Egyszer az egyik megjegyzésében ír a cölibátus terhéről, magára vonatkoztatva. Teher a cölibátus? Most azt gondolom, a házassági hűség is egyfajta teher. Igen. De másfajta. Viccesen szoktam mondogatni az ismerőseimnek, hogy na hát aztán, ugye most azt mondják, közel 7 milliárd ember van a Földön, tehát legyen 3,5 milliárd nő, te ennyiről lemondtál. Én plusz egyről mondok le. Tehát persze, hogy teher, tehát lemondtál. Most áldozat, vállalja az ember valamiért. Tehát az, aki orvosira megy el, és azt a 6 évet hosszan fenekeli, hát biztos, hogy az egyfajta áldozat, nem? Többiek persze mennek sörözni, vagy fürödni, és ő ottan a... Csak az valameddig tartó áldozat, az öné meg örökre szól. Igen. Ezért érdekes, hogy hát a lúd akkor legyen kövér. Jó válasz. A második ilyen probléma, ami már a házasságokhoz köthető, ugye a gyerekvállalás, vagy az abortusz kérdése. Ez egy nagyon érzékeny téma, én azt gondolom, és ön nagyon markánsan fogalmaz ebben, és ezt szeretném is megosztani a nézőkkel. Azt írja erről, hogy azok, akik megszavazzák az abortusz törvényeket, kollektív bűnt követnek el, akár csak az a náci tiszt, aki bár soha nem járt egyetlen haláltáborban sem, mégis bűnös a népírtásban. Kicsit odébb azt mondja, hogy a bűnök legnagyobbikának tartja az abortuszt. Ez nem túlzás? Az a gond ezzel az egésszel, hogy ugye hát mindenkinek halhatatlan lelke van, nem? Tehát, hogy most én hiszem azt, hogy utolsó ítéleten szembe jönnek velem barátaim, ismerőseim, és az a meggyilkolt magzat is. Tehát, tehát ezt nem lehet meg nem történté tenni. Tehát egy asszonya, hogy ha szembe jön egy ilyen kisgyerek, és azt mondja, anyu, nézd, hát ilyen nagyszerű gyerek lehettem volna, vagy mit tudom, én lettem volna talán 21. század József Attilájas. Te másképp döntöttél, tehát nagyon nehéz. De fölhoz egy jó példát, amikor egy édesanyáról van szó, akinek van már 3 gyereke, és a 4-kel teherbe esik, de kiderül, hogy beteg. És gyakorlatilag egy választási helyzet elé áll, vagy ő menekül meg, vagy a gyerek a hasában. Ő a gyerek mellett dönt. És ez mint egy pozitív példa szerepel a könyvben. És ez engem nagyon megdöbbentett, hogy tulajdonképpen ebben a helyzetben, ha ő az abortuszt választja, vajon bűnt követ-e el? Most biztos, hogy mindenki maga dönti el. Tehát egyszer láttam egy nagyon megrázó filmet, Ukrajnából készült, és egy idős asszony mesélte el, akkora éhség volt, hogy hát ugye az édesanyja neki, ami maradék ételt neki adta, és 3 testvére mellette, hát csak üres rongyot kaptak, amit
vizes volt és szophattak a gyerekek, és azok meghaltak, és ő életben maradt. Az anyuka is meghalt. Tehát nagyon megrázó dolog ez az egész történet. Vagy mégis egy anya hogy tud eldönteni, hogy most ő úgy gondolta, hogy talán ez a legnagyobb gyerek, ez jó lenne, ha továbbvinné a családot, a közösséget. Tehát, hogy mondjam, legtöbbször a helyzet sajnos nem ennyire kiélezett. Tehát, hogy Egyetértek, ez egy kiélezett helyzet. Igen, egy nagyon kiélezett helyzet, és én azt hiszem, hogy én az ilyen emberét imádkozni tudok, akárhogy dönt, én nem fogom elítélni, és az egyház se ítéli el, de biztos, hogy ez szélsőséges helyzet. A legtöbb esetben nem erről szól, hanem egészen másról történet. Igen, nagyon sokszor egészen másról szól, és azt hiszem nem is azokról a példákról beszélünk, hanem a határesetekről, amikor tényleg nagyon nehéz dönteni, hogy mi a jó út, vagy mi a nem jó út. Nekem ebben az a furcsa, hogy a Ceausescu rendszerben tiltott volt az abortusz. Nagyon sok nő annak esett áldozatul, hogy olyan abortuszt végzett, amelyben aztán ő maga is meghalt. Tehát, hogy lehet-e az önrendelkezésnek ezt a jogát elvenni, főleg úgy, hogy egy picit odébb érvel amellett, hogy az egyház mindig tanította, hogy létezik jogos önvédelem, erkölcsileg igazolható harc, háború, tehát ha valaki az én életemre tör, és én erre válaszul őt megölöm, az nem számít bűnnek. És a kettőt, ha összevetem, akkor nem egyenlő a mérce, azt érzem. Ezért mondom, tehát, hogy végül is az utolsó döntés mindig az anya részénél van, tehát, hogy például ilyen jön a daganat, jön a baba, dönteni kell, nehéz helyzet, én meg is értem. A keresztény ember, ugye azt mondtam, hogy soha nem szabad letérni a szeretet útjáról. Tehát én életemben mindig, bármilyen körülmények között, akkor letértem a szeretet útjáról, akár önzésből, akár félelemből, akár pánikból, vagy valami, mindig utána keserű volt a számíze. Igen, bocsánat, hogy félbeszakítom, értem, hogy csak számomra itt az a kérdés, hogyha én önvédelemből megölök egy embert, aki szembe jön és rám támad, akkor nem követek el bűnt, ha viszont úgy döntök, nem szélsőséges kiélezett helyzetben, hogy elvetettem a meg nem született gyerekemet, akkor olyan bűnt követek el, mint egy náci tiszt. És ez egy kicsit úgy érzem, hogy döccen. Hát, most mondom, tehát ebből indulok én ki, hogy sajnos mindenkinek halhatatlan, vagy tényez, halhatatlan lelke van. És én azt hiszem, hogy az az utolsó ítéleten, az ukrán asszony, ha szemmegy az anyukájával, meg a kis testvéreivel, ők gondolom nem fogják egymást vádolni, egymás nyakába borulnak, jó nagyot sírnak, és talán mennek tovább. Tehát biztos, hogyha én, kisbaba lennék anyám mélyébe, és anyám úgy döntene, hogy nem engem választ, hanem a másik 3 testvéremet, akkor én, mikor szembe mennék vele, nem vádolnám valószínű őt, hanem átölelném, és azt mondanám, hogy jól döntöttél, anyám. Na mostan ellenben, hogyha én nem kaptam volna meg az esélyt az életre, csak azért, mert anyukám lustaságból, vagy a léhasságból, vagy másból, akkor az egy kicsit rosszul esne nekem az a szituáció, nem? Tehát ezért gondolom, hogy itten végül is az ember saját lelke mélyén ő kell meghozza a döntést, és ezért én azt gondolom, hogy meg kellene tegyünk mindent, hogy annak az anyának az élet mellett tudjon dönteni. Tehát ezért hoztunk például létre Árkoson egy ilyen otthont, ahova bárki jelentkezhetik, aki gyereket vár. És el is szoktam mondogatni, hogy hát ha megszülte a gyereket, és nem tudja vállalni, akkor Isten nevében, a hatósággal együtt megoldjuk a gondot. Eddig még egy se hagyta ott a gyerekét, tehát 20-valahány anyuka vállalta így, hogy eljött, és hál' Istennek mindig magával is vitte a kisbabát. Ez egy nagyon fontos dolog nyilván, minél több olyan hely legyen, ahol lehet jó irányba mozdítani a dolgokat. Még egy téma kell, hogy szóba kerüljön, bár elég kevés az időnk, de mégis a homoszexualitás kérdése, mivel nagyon nyíltan tárgyalja ebben a könyvben. Igen, kérdezték, aztán válaszol. Igen, miután egy komoly kérdés és dilemma az egyház irányába, ez mindig. És számomra ebben az a megdöbbentő, hogy ezt írja, hogy fontos, hogy ne azonosítsa magát az ember rögtön homoszexuálisként, mert a bajok gyökerének feltárásával, orvoslásával, a más neműekkel való kapcsolat kialakításával lehet, hogy minden megoldódik. Egy picit odébb pedig tényleg csak pár oldallal, úgyhogy egy picit türelem, azt írja, hogy egyes körök a demográfiai robbanás elkerülése céljából reklámozzák az egyneműek házasságát, divatot csinálnak belőle.
olyan, mintha azt gondolná, hogy a homoszexualitás egy választás. Most azt gondolom, hogy 5-6-7%, 8%, tehát tudom jól, hogy például az állatoknál is, tehát van egy bizonyos réteg, amelyik ebben a vággyal így születik, és így van. De most az, hogy most egy társadalomban most a 5% a lakosságnak, vagy 25%, vagy 15%, nem mindegy, nem? Tehát én azt gondolom, igenis a reklámnak és a bizonyos nyomásoknak hatására valaki úgy ingadozik, pontosan nem tudja, hol legyen, és így dönt. De azt gondolja, hogy vannak emberek, akik felvállalják azt a billogót és üldöztetést, amivel az jár, hogy ők homoszexuálisok? Csak azért, mert választanak? Keresi, kipróbálja itt is, ott is, azt gondolom. Tehát én is kipróbáltam az alpinizmust, a barlangászatot. Hát azért ez más. Hát, más választás. Keresés. Én azt gondolom, de magát nem verik meg azért, mert barlangász. Egy homoszexuálist megvernek azért, mert homoszexuális. Miért döntene így, ha dönthetne máshogy is? Én ahogy leírtam a könyvbe, azt is leírtam, hogy igazából, tehát én tudom, hogy nem egyformának születünk. Tehát én soha életemben nem venném a bátorságot, hogy valaki egy nyúlszájjal született, vagy mit tudom én, valami, hogy én azt elítéljem. Tehát én azt gondolom, én ezt megértem, és megpróbálok megtenni mindent, hogyha valaki csipolyficemmel született, hogy be tudjon illeszkedni a társadalomba, és feltalálja magát, és a benne lévő értéket közkincsé tudja tenni. Tehát végülis egy pedagógusnak ez a feladata, hogy mindenkit Isten valamivel feltarisznyált, hát kerüljön el abból a tarisznyából minél több minden. Csak annyira válaszolj nekem, hogyha az ön gyerekei közül valaki abortusz mellett döntene, vagy kiderülne róla, hogy homoszexuális, tudná ugyanannyira szeretni? Sok érdekes dolog derül ki hosszú évek alatt a gyerekek között. Én azt gondolom, hogy persze, hogy szeretem, hogy nem szerettem volna, vagy volt olyan lányunk is tényleg, aki hát lányul teherbe esett, vagy nem tudom miféle, az ember leül vele és elbeszélget. És én elmondtam, hogy hát nincs fiú, aki vállalja, akkor hát én, mint nagytata, szeretettel tudnod kell, hogy számíthatsz rám mindenbe, ebbe is számíthatsz. És most, mit tudom én, ezért jó pár évvel volt, mondjuk ez a gyerek megszületett, aztán utána szépen a lány férjhez ment, van most már más gyereke is neki, minden. Tehát én úgy érzem, hogy igen, tehát kell, hogy merjük egymást jóba, rosszba felvállalni. Köszönöm, ez jó végszó, ebben kiegyezünk. Köszönöm, hogy eljött hozzánk. Szívesen. Önöknek pedig a figyelmet köszönjük, én legközelebb is várom Önöket, viszontlátásra.